akarunk tovább így élni. Ő a Viki. A lengyelek megmutatták, hogy kell bátornak lenni. Nagy Imre! Szabadok vagyunk! Szabadok vagyunk! Soha többé ne hagyjál meg, értetted? Járjátok meg ezt az olimpiát. De csak magatoknak. Az otthon. Gyere, és miénk lesz az egész világ? Azért, mert én itthon vagyok, és nem nekem kell elmenni. Felőle kitörhet még egy világháború, de nem hagyom. A világ legjobb vízipóló csapata szétlövesse magát! Holmintra lőjük az embereket oda, kit érdekel most az olimpia?